Sziasztok! Üdvözlök minden magyar és külföldi nézőt a csatornán. Rövid helyzetértékelés a Biliárd TV csatornával kapcsolatban. Az elmúlt egy hónapban valami egészen hihetetlen történt. A magyar 100-as biliárd videóinkat már több mint 167 000 alkalommal néztétek meg, és a csatorna eljutott több mint 50 országba. Aminek a legjobban örülök, az, hogy legtöbb néző már Egyesült Államokból néz, de India és Brazília is a top országok közt van. Őszintén mondom, soha nem gondoltam volna, hogy egy kis magyar kocsmajáték egyszer csak ennyi ország nézőit fogja érdekelni. Köszönöm nektek, hogy itt vagytok, és külön köszönet a közel 12.700 visszatérő nézőnek is. Egy hónap alatt. Ti vagytok a csatorna motorja. A short videókban folyamatosan töltök fel szép dobásokat, hibákat, szerencsés és szerencsétlen helyzeteket is. Hogy minden néző, akár magyar, akár külföldi, egy globális képet kapjon arról, milyen is a magyar 120-as biliárd. Fent van már egy angol nyelvű videó is, ahol a játék teljes szabályrendszerét meg lehet nézni, így bárki könnyen követheti a mérkőzéseket. A csatorna fejlődése miatt már több szponzorral is folynak tárgyalások, hogy még jobb minőségű tartalmakat tudjak készíteni nektek. Ez is mutatja, hogy a magyar 100-as biliárd egyre nagyobb figyelmet kap világszerte. A mai videó különleges. A Marsi Csaba emlékverseny egyik elődöntőjét nézzük meg, amit a Körös Hotel, vagy más néven a Hollerban rendeztek meg, ahol Magyarország két kiemelkedő játékosa csap össze. Pardi Roland és Bíró Imre. Egy igazán magas színvonalú szettet elemzünk végig. Sok lassítással, visszatekeréssel, és rengeteg beszéddel a pozíciókról, döntésekről, saját golyó pozicionálásáról, és a játékos gondolkodásáról. Nem fogunk kapkodni, mert közben a statisztikai rendszeremet is kezelem, amivel lassabban fogunk haladni. A végén bele is mélünk a két játékos statisztikai mutatóiba. Hát, ha találunk valami igazán érdekeset. A sortokat folyamatosan gyártom, és szeretnék nektek heti egy-két hosszabb elemző videót is készíteni. Ez persze csak akkor sikerül, ha a felvételek, amikkel dolgozom, nem akadnak. De mindent megteszek, hogy a lehető legjobb minőséget kapjátok. Na, vágjunk is bele, kezdődjön az elemzés. Készfogásra indulnak a játékosok. A nyílnál látjátok, hogy melyik golyóval fog kezdeni a játékos. Fehér nyíl, fehér golyó fele mutat, fehér jelzés fele. Ezáltal értelemszerűen a fehér fog kezdeni. Mindjárt meglátjuk, hogy ki lesz a fehér golyó. De valószínűleg Pardi Roli, mert így állítottam be. Így van. Na, nézzük a Roland, hogy fog kezdeni. Gondolom a tőle megszokott módon lebombázza az egész fasort, mint általában majdnem mindig. Nagyon-nagyon nagy meccsre számítok. Ők nagyon-nagyon kiemelkednek a magyar bábus biliárd mezőnyéből. És harmadjára sikerül Rolinak ledűjteni a 15 pontot. Be is könyveltük, pont megjelent. Nézzük Imrét.
Nem annyira jó helyen áll az a fehér golyó. Szerintem én ezt annyira nem szeretem. Ide is jó, oda is jó, de nagyon pontos látta, nagyon sokszor elmegy a fasor mellett. Igen, pont ez történt most is. Nem volt egy olyan könnyű állás, mint amilyen könnyűnek nézett ki, szerintem. Nem azt mondom, hogy nem lehet pontot ütni belőle, de nem volt könnyű. Nézzük Rolandnak ez az állás, ez nagyon hosszúra áll. Megpróbálta megszorítani a Roli, de sajnos nem jött neki vissza, úgyhogy nem tudott pontot ütni. Nézzük Imrét, nagyobb forgatót látok. Próbál sarokból mögé menni, 2 falból. Nézzük, sikerül-e? Egy nagyon picit rövid lett. Nem ütött belőle pontot, de nem könnyű állás hagyott, ha látjátok. Ez ilyen nagyon teli sarkos. Most egy elképesztő ütés fog következni, kedves Biliárd TV nézői, nagyon figyeljétek ezt a dobást. Ez egyedülálló. Ezt nézzétek. Jó Isten! Olyan tempóval ütötte meg a golyót, olyan tempóval, amivel elvitte az 5-ös fát és az övét a pirosra hozta. Fantasztikus ütés volt. Imre pedig ütött 4-et, ha jól látom. Be van ragadva a sárga golyó a bal alsó sarokba, így egy safety-t fog ütni a Pardi Roli. Megpróbálja egymás mellé helyezni a golyót, mint látjátok, egy brilliáns tempóval meg is ütötte a Roli, egymás mellé helyezte. Imre felemeli magasra a dákot, próbálja minél jobban fogni a saját golyóját, amennyire sikerül. 4 pontot csinált Imre. 24-8 az állás. 3 golyó közel van egymáshoz, ez sose könnyű. Nézzük a Roli, mit talál ki ebből. Próbálkozik, megpróbál 4-et ütni belőle. És megpróbálja a sárga golyót minél közelebb helyezni a piros golyóhoz, hogy minél nehezebb legyen Imrének megütni a sárga golyót. Nézzétek csak. Pontosan úgy történt. Imre egy kört fog ütni belőle, ha jól látom. Övét föl fog... Nem, jaj, bocsánat. Jaj, keresztbe ütötte. Aha, 3 jó. Keresztbe ütötte, de nem akárhogy. Nem akárhogy, mert ezt egy gyenge tempóval kellett fasoron túlálljon meg. Egy nagyon picit erősebb, de így is jó lett. Nézzük a Rolit, 3 falból sikerül-e mögé ütnie. És 2-t csinált a Roli. Nem volt könnyű állás. Nézzük Imrét, most nagyon-nagyon, itt megállítom a videót. Nagyon-nagyon-nagyon figyeljétek meg azt, hogy a sárga golyót a bíró Imre hova fogja vezetni. Ha ez a dobás, ez úgy sikerül, ahogy Imre gondolja, és Imre szeretné, akkor az Imre ezt a sárga golyót úgy fogja megütni, síberesen, felülíti meg a golyót, aki nem tudná. Itt nem mindegy, hogy adunk-e bele egy kis forgatót, vagy nem, mert máshova fog menni, akkor máshol lesz a lepattanási szög neki, hogy a fehérről lepattan. Ezt nagyon meg kell tanulni. Kell-e bele jobb forgató, vagy csak felülítjük meg. A lényeg, a sarokba kell helyeznünk a sárga golyót. Közben olyan tempót kell ütnünk, hogy a sárga jobb fölőre bemegy a sarokba, és a fehér golyó vigyen 2-3 fát, de úgy, hogy a fehér minél jobban a bal alsó sarok fele jöjjön. Elindítom a videót, és megnézzük, hogy Imre, mint aki már nagyon régóta biliárdozik, egy ilyen direkt állást mennyire fog tudni kihasználni. Mennyire fog a Rolinak kellemetlen állást hagyni. Azt gondolom, ezeknek a játékosoknak, ezeknek egy nagyon-nagyon zicser állás ez, és ebből elképesztő jól tudnak bújtatni, és nagyon rossz állást szoktak hagyni a
másik játékosnak. De nézzük meg, hogy Imre ezt hogy oldja meg. Sárga golyót tessék figyelni. És ezt nézzétek. Úristen. Ha ezt láttátok, a sárga jobb felső sarokba, ahogy mondtam, bement, és nézzétek meg, hogy milyen rossz állást hagyott. Egy pillanat, megint megállítom a videót. Elemző videó. Nagyon-nagyon fontos, hogy ez a videó azért készül, hogy elemezzük a játékot, és igazán elemezni úgy lehet, ha megállítjuk, és beszélünk róla, én úgy gondolom. Nézzétek meg, ha most belenéztek ebbe az állásba, akkor azt látjátok, hogy ez egy nagyon-nagyon nehéz állás. Sarokba áll a sárga golyó, olyan precízen kell elütni a kettes fal mellett, hogy a sárga meglegyen, ami nagyon-nagyon nehéz. Legtöbb ember itt beleveri rövidbe, de nem is rövid, talán inkább hosszabbra engedik. Mivel annyira rövidre nem merik, mert ott belemegy a fába, picit hosszabbra próbálják, és nagyon sokszor hosszú. Nézzük meg, hogy a Roli ezt hogy próbálja megoldani. Megtalálja ezt a nagyon-nagyon nehéz állást. Nézzük. Ezt nézzétek, hogy milyen közel ment a fához, és oda nézzetek. És nem lett meg. Nem lett meg neki. Imrének adott 5 pontot. Nem lett meg. És oda volt ütve egy hajszára. Megállítjuk a videót. Tehát visszatérve Roli ütésére, egy elképesztő precíz ütés volt, hogy mennyire közel tudta engedni a kettes fa mellett, hogy az ő golyója, hogy ott menjen el egészen közel, és nem borult el a kettes fa. Egy nagyon picit tempóhibás volt, de nagyon oda akarta tenni a Roli valószínű, nagyon közelre, hogy az Imrének nem maradjon jó állás. De nézzük tovább, nézzétek, milyen állás maradt. Elképesztő nehéz, milyen pózban van Imre. Teljesen ráfekszik az asztalra. Egyik lába fönt, másik tartja magát, azon tartja magát, és próbálja kifordítani, de nézzétek meg, jobb oldalca a fehér golyó, ez teljesen ragad. Hogy lehet ebből, hogy ne legyen tus, ne szúrjuk le a golyót? Aki tudja, hogy ez milyen nehézítés, nagyon sokszor szembesülünk leszúrással, vékonyabb lesz, röviden fordul, rossz állást hagyunk belőle. Ki tudja Imre ezt úgy pattintani, mert az lesz a célja neki, hogy kipattintja úgy, kifordítja ezt a nehéz, kifacsart helyzetből, hogy a sárga golyó az bemegy a fehér helyére, és a fehér golyót megpróbálja majd a fa fele pörgetni. És hogyha nagyon ügyesen üti, akkor ez is 2 sarokba kéne, hogy menjen, de hát ez egy elképesztő nehéz állás, ezt nem sokan ütik meg. Nézzük, hogy Imre mit fog ebből az állásból összehozni, kíváncsian várom. Oda nézzetek, azt a golyókezelést, jó Isten! Azt nézzétek, tessék! Ott hagyta a golyó, ott maradt a saját golyója. Hihetetlen. Hihetetlen, ott hagyta a golyóját, nézzétek meg, vitt egy fát, és micsoda állás hagyott a Rolinak. De egy pardilóinak nem lehet ám úgy állásokat hagyni, csak ám, hogy állás hagyunk, mert akkor pillanatok alatt azt tudjuk, már játszhatunk vele sokan azért, nagyon gyorsan véget tud érni a parti. Na most az Imre erre nagyon-nagyon vigyáz, hogy ne hagyjon állást. És egyelőre nagyon színvonalas a meccs, amit én egyelőre el is vártam tőlük. Nézzük tovább, a Roli hogy oldja ezt meg. Mint látjátok, ez egy olyan állás, hogy nagyon-nagyon-nagyon rövidre áll, tehát nagy forgatóval megpróbálja majd vékonyan megtalálni, de általában, amikor nagy forgatózunk ebben az állásban, akkor a vékony részét, tehát a vékonyan tudjuk csak eltalálni a sárga golyót, ami által a fehér az le tud egészen ide a piros feléig jönni. És talán a szerencséje van, akkor még meg, ha jól üti, akkor az a sárga golyó el tud menni ide a bal sarok felé. Lehet, hogy a Roli is majd ezt próbálja meg. Nem tudom, nagyon kellemetlen rossz állás. Én megpróbálnám nagyon vékonyan megütni, és az enyémet a piros fele csalni, azt meg hát valahogy olyan erővel, hogy a sárga a baloldali sarok fele helyezkedjen. Én ezt csinálnám, aztán majd meglátjuk, egy Pardi Roli képességű játékos hogy birkózik meg ezzel a helyzettel. Nézzük, srácok!
És ott van az a kicsi rövid találat, nézzétek csak. És a Roli is a pirost akarta, és júj! Tökéletes dobás, nagyon-nagyon-nagyon szorított helyzetben, ilyen rossz állásból nézzétek meg, hogy ki tudott jönni a Roli. És úgy történt, ugye? Röviden találunk a milyenket, megpróbáljuk onnan lehúzni a piros felé, és a sárgának pedig a bal alsó sarok felé kell menni egy jó tempóba. De ez egy tökéletes dobás volt amúgy, tehát ez safety-nek is jó, és piros a cél. Valószínűleg nem lehetett olyan vékonyan nem lehetett már megtalálni, hogy tehát hogy a piros legyen, tehát a piros szerintem nem lehetett volna, hogy megütni, de Roli is ebbe a zónába próbálta szerintem elhelyezni a golyót, látszik is, hogy a két sarok felé, hogy ne maradjon az ellenfélnek állást. Nézzük tovább. Én nem tudom, hogy írtam-e valamit, hogy állunk 30-26, jaj, nem írtam be valamit, lehet, mert közben itt beleélem magam itt a játékba. Mi volt az a 2? Mindegy, beírjuk azt a 2. Jaj, az Imrének volt az a 2. Igen, 30-28 az állás, az a 2. Igen, ott abba kifacsart helyzetből, annyira elbeszéltem, nem írtam be, de nézzük tovább. Itt mondom, hogy mire figyeljetek. Fölül fogja megütni a golyót, valószínűleg tartom, és a fehér után fogja tolni a sárga golyót. Ami azt jelenti, hogy ha hosszú falra üti, megpróbálja a sarokból, hogy vigyen a fehér golyó a bal alsó sarokból, akkor a fönti síbertől, a fehértől elkezd jönni ide föl a sárga. És ha ez jól van ütve, akkor megint ha visz fát, akkor megint nagyon jó, de a lényeg, hogy a találat után a fehér golyót a sárga golyó elkezdi követni. És ezért nagyon fontos, hogy ezt úgy üssétek, mint az Imi ezt. Hát ő ezt profin üti. És így, amikor a fehér majd elkezd bepörögni, megy a fa fele, vagy hogyha hosszabb. Ha elmegy a fa mellett, akkor is a sárga megy utána, és egy kellemetlen állás tud ebből maradni. Nézzük meg, hogy üti az Imi. Nézzétek csak, oda nézzetek, hogy pörög a sárga. Ez a nem semmi. Látjátok? Nem visz fát, de a fönti síbertől elkezd gyönyörű szépen a fehér után menni a sárga. És ha eltaláljátok a tempót, akkor vagy fát visz, vagy egyszerűen nem hagytok állás. Figyeljétek, megy tovább a videó. Nézzétek meg, nézzétek. Ezt nézzétek. Oké, most mondhatjátok, hogy maradt állás, mert igazatok van a ti szinteteken már ez a sarok. Ez egy megjátszható állás, nem mondom, de szerintem volt ennek a dobásnak egy tematikája, amit próbáltam nektek elmondani, hogy a fehér után megy a sárga, és tényleg úgy ment. És ez annyira szerintem nem annyira egy könnyű állás. Ha már egy kis forgatót bele kell tenni, akkor már nem mindegy, hogy mekkora forgatót, lehet egy kicsit rövid, lehet egy kicsit pontos, marad egy dupla, úgyhogy ez annyira ebből a rossz, nehezebb állásból Imre megint szépen kijött, mert vagy fát visz neki, vagy ha hosszabb, akkor sem marad. Mindig az a lényeg, hogy ne maradjon Roynak, nem hagyhat állást. Nézzük tovább. 30-28 az állás. Nézzük a Rolit. Egy nagyobb balforgatóval, jobb forgatót tesz bele. Egy kicsit gyenge, és egy nagyon kicsit rövid lett. Igen, ez pontosan azt jelenti, hogy ennyire nem volt könnyű még neki sem megütni, mert kellett bele egy kis forgató, és amit mondtam, hogy ez a legnehezebb, ha egy kicsit bele kell adni, hogy mindig az, hogy de mennyit kell érezni az asztalt, a játékot, a játékos milyen napot fog ki, hogy egy nagyon nem könnyű az állás amúgy. Ha megy a játék, akkor nincs vele problémánk, mert akkor minden összejön, vannak ilyen napok, de úgy összességében azért az itt már van nyomás, fáradtság, a végén nem könnyűk. Na nézzük Imrét, ezt az állást, ezt most ha belenéztek, megint megállítom, de itt sokat beszélek, ezt nézzétek el nekem, de nagyon imádom a biliárdot, és nagyon szeretek róla beszélni. Szeretem elemezni, szeretek játszani, és szeretek videót készíteni. És bízom benne, hogy hát ha mondok olyat, amitől egy picit tanulhattok, vagy
vagy ami talán a hasznotokra vagy előnyötökre is válhat. Ha megnéztek ezt az állást, ezt nagyon sokan próbáljátok duplára ütni. És én is sokszor megpróbálom duplára ütni, de nagyon-nagyon-nagyon sokszor úgy járok, majdnem mindig, nem tudom ezt annyira pontosan ütni, mint a profik, hogy ebből a szögből 98%-ban nekem tusra fog menni. Próbálom már ilyen farssal, olyan farssal, de valahogy mindig összeütköznek a golyók. Valamit nem jól ütök, de majd egyszer talán megtanulom. De ez pont egy tusos állás, ha látjátok. Ha úgy üti az imi. Mert ez ilyen telisarok körül állhat szerintem. Talán még, ha vékonyan az egy övét lehetne a piros fele vinni. Nem tudom, hogy imi mit fog kitalálni, de mondjuk én azt próbálnám, hogy az enyémet a piros felé vinném, azt pedig ilyen kis körszerűségbe megütném, mivel ez mindig tusra áll nekem, én ezt próbálnám megjátszani. De nézzük Imre mit választ, nézzük se, kedves Biliárd TV nézők. Mit hoz ki ebből a rossz állásból, Imi, mert ez nem jó állás. Gondolkozik is, nézzétek csak meg. Bizony. Csak a fogaskerék csak úgy zakatol neki is, és látja, hogy ez nem egy túl jó állás. Megpróbálja a duplát. Vajon sikerül-e neki, vagy tus lesz? És ott van az átkozott tus, amit mindig mondok. Sajnos Imrének is tus lett, és adott 5 pontot a Rolinak, fehérnek. 35-28 az állás. Nézzétek csak meg ezt az állást. Hosszú egy ilyen kifacsart dupla. Hát ez megint nagyon nem könnyű. A bal oldalt húzzuk a milyenket, hogy ne jöjjön a 2-es fába, a bal hosszú falról. Tehát kell balos forgatót adni neki. Lehet egy kicsit síberesen föntütni is, de az is elég, ha egy kicsit a bal oldalról. Hát egy kicsit én mondjuk adnék neki véletlen is, és az enyémet próbálom a jobb felső sarok fele húzni. Egy nagyon nehéz állás, megint ez nem lesz könnyű. Nézzük a Roli. Egy picit hosszú lett, és marad Imrének állás, ez nagyon-nagyon... Beragadt. Aha, oké. Ez pedig egy klasszikus olyan helyzet, ti is nem tudom már szembesültetek ezzel a helyzettel, amikor így áll az állás, és hosszúra nem szoktuk ütni, hosszúra nagyon kevesen ütik, és vagy pontos, de nagyon sokszor ez az állás el tud menni rövidre is. Egyszerűnek tűnik, de nagyon sokszor egy picit akarjuk, hogy röviden találjon a golyó, hogy ketté menjen, ne bújjon, de nagyon sokszor rövidre tud fordulni ez az állás. Nézzük meg Imre ezt, hogy oldja meg. Azt de neki, ha láttátok, egy picit elment. Ennek most az Imre nem örült, ha jól láttam. Ez Roli ellen azért ezek hibák. Adott 5-öt a Rolinak, ugye? 40-28-ás, és most figyeljetek. Megállítom a videót, és majd figyeljétek az író, hogy jól írja el most ezt a pontot be. Jó? Tehát 2. Igen, tehát jön a Roli, és nézzétek csak. Üt 2 pontot, 2 a fehérnek, igaz? Tehát 40-28 az állás. Most figyeljétek, hogy a 2 pontot hova fogja írni az író. Figyeljétek, 40-28, 2 pont a fehérnek. Pányik úr épp telefonál, nem túl jó ilyenkor amúgy telefonálni. Persze ebben nem lehet beleszólni, de nagyon kell figyelni, ez egy elődöntő meccs azért, és minden meccsre nagyon figyeljünk, de na az elődöntőre az meg aztán meg még jobban, mert itt már aztán tényleg olyanok vannak, hogy már egy karnyújtásra a döntő. És nézzétek meg, beírja a 2 pontot a Bíró Imrének. Tessék, láttátok ezt?
Nem tudom, talán ez a harmadik vagy negyedik elemző videóm, de ez már a második alkalom sajnos, amikor az író nem odafigyel. Legutóbbi videómban ott láthattátok, ott egy 4 pontot nem írtak be, itt most egy 2 pontot össze-vissza írják, hogy nem ide, hanem oda. Most nem mindig ezen fog múlni, mert 2 pont nem sok, de azért valahogy elvárnám, hogy ez kicsit komolyabban legyen ez az írás dolog, mert az író bele tud folyni a meccsbe, és az nagyon nem jó. Úgyhogy én mindenkinek azt tanácsolom, hogy mindenki jobban figyeljen az íróra. Nem mondom, hogy számoljátok, aki ügyesebb, azt tudja számolni, de aki nem, az pedig én azt javaslom, hogy sokkal-sokkal többet figyeljünk oda az íróra, mert én elég sok hibát látok így, de majd fogunk többet elemezni, és majd látjuk. Jó? Úgyhogy ezt majd fogom is jelezni, majd olyan embereknek, akik esetleg ezzel tudnak foglalkozni, hogy versenykezdéskor kiemelni azt, hogy még több figyelmet az íróktól, hogy ne járjunk így, ahogy most is láttátok. Na, menjünk tovább. Tehát akkor beírjuk akkor mi viszont jól fogjuk írni, jó? Tehát akkor beírjuk a 2-t a Pardi Rolinak, ami úgy néz ki, hogy 42-28 a helyes állás, nem 40-30. Menjünk tovább. Nézzük ezt az állást. Imi hogy fogja ezt megoldani? Talán mintha egy picit kéne rajta rövidíteni. De nézzük. Egy picit rövid lett. Egy nagyon picit lett rövid. Picit rövid lett. Tempó se sikerült annyira jó. Ez nem volt egy túl jó dobás. Főleg egy Pardi Rolinak, mert az nagyon le tudja bombázni ezeket az állásokat. Egy picit rövidíteni kellett, és túl rövid lett. Beírjuk akkor a 2-t az Imrének. 2 pont volt. Jó. 42-30 a helyes, nem 42-32, jó. És nézzétek, egy hosszú egyenes állása van a Rolinak. Ő azért ezeket leszokta szeregetni. Nagyon jól üti Roli az egyeneseket. Ezeket a nagyon-nagyon hosszúkat is pontosan szokta megütni. Figyeljük meg, hogy sikerül-e akkor neki most, vagy nem. Rövid lett. Azt a neki. Rövid lett. A második, azt hiszem második dupla, ami nem sikerült neki, ezt tőle. Nem szoktunk ilyeneket látni, hogy 2 duplát elüt. Legalábbis ritkán. 4 pontot beírtam, és 46-30 az állás. Na most nagyon figyeljetek. Ezt nézzétek meg. Ezt föl fogom tenni shorts videóba is. Aki véletlenül nem tudja megnézni ezt a videót, vagy bármi, akkor a shorts videón a Biliárd TV oldalán meg tudjátok nézni majd. Ezt egyszerűen nem is tudom, hogy ezt az Imre, hogy ebből mit üt. Tehát ezt ne érzétek, nem bírom kinagyítani. De jó lenne pedig. Mit fog ebből ütni? Mit tudnátok ebből ütni, mikor oda van a sarokba beragadva? Ezt nézzétek. Ez egy nagyon komoly dobás, srácok. Kedves nézők, ez az. Ezt az Imre valahogy ki akarja fordítani. De hogy? Hogy üti meg? Akkor nézzétek meg a saroknak azt, akit nem lehet kinagyítani. Teljesen benne van a sarokba. Na nézzétek, srácok, megpróbálom nagyon-nagyon belassítani és megállítani. Hát, aki bírjuk, Imrétől hátra tudunk tanulni, hogy ezt hogy lehet ebből valahogy pontot ütni. Na nézzük. Oké. Nézzük a találati pontot. És próbálom. Aha. Fehér golyót kéne figyelni, hogy jön ki. A sárga az megy a piros felé talán. Azt nézzétek. Tehát a sárga golyót húzza az Imi bal oldalra, és a fehér golyót, mint látjátok, már kifordította. Nem tudom, hogy ezt hogy csinálta, de hát azért ő csak egy bíró Imi. Azt nézzétek, hogy a sárga megy a pirosra, és nézzétek a fehér golyót. Ezt nézzétek. Azt a piszkaseget. Úramisten. Nézzétek meg. Hova beállt. Sárga beállt a sarokba.
De ilyen tempót ütni, így, 14 pontot a Timi ebből, és be a sarokba, azt nézzétek meg, egy elődöntőn, hát ez... Beírom a pontot, de ez igen, bravo Imi, innen is azt mondom, hogy örülök, hogy a mai csapatban a csapattársad lehetek, mert ez nem semmi dobás, és tanulhatok tőled. Ezt nézzétek meg, megint megállítom a videót. Most ezt az állást nézzétek meg, ez egy nagyon be volt tempózva be a fasorba. A sárga, hát az úgy állt meg, azzal nem nagyon tudunk mit csinálni, mi se tudott, az úgy állt meg, hogy megállt, de a fehér az oda volt téve. De ezt nézzé, hogy üti a Roli? Ha rövidre üti, a pirosnak innen így nézve, a piros elé üt, nagy forgatóval is valószínű, hogy rövidre fog menni. Ha viszont fa közül üti, a pirostól hosszabbra kell ütni, a piros után üti, akkor meg a bal forgatóval kell ütni. Azt viszont a kontrát kiszámolni bal forgatóval nagyon-nagyon nehéz. Könnyebb lenne neki jobb forgatóval ütni, de akkor át nem valószínű, hogy tud beleadni ő se. És ha nem oda üti, ha a kontrával üti a golyó bal oldalt, akkor azt jelenti, hogy jobbról nem tudja megütni, mert nem megy el. És nézzétek csak! Áll, gondolkozik, nézi. Látjátok? Beleáll, nézzétek, hopp, mindjárt néz, hogy ez nem lesz jó, mert ez rövidre áll. És figyeljetek, megáll, nem jó. Hopp, itt most egy íróval lehet, hogy van valami gond, és nem tudom mi van, de az író tényleg elírta ott 2 ponttal, ezt látjátok, lehet, hogy arról van szó, vagy nem tudom, nem hallom, meg le is van véve nálam a felvétel. De valami nagyon nagy megbeszélés folyik. Szerintem nem egyeznek a számok. Szerintem a fatáblán lévő lehet, hogy jelzi, hogy nem jó valami. De Bányik úr mutatja, hogy lehet, hogy az a jó, ám pedig az nem jó. Na most ez pont meg is zavarta a Rolit. Amúgy ilyenek is elég, hogy az embert kizökkentsék a ritmusból, a játékból. Tehát jobbra állt rá, és nézzétek csak. És azt mondja, hogy na jó, mégse jó. Akkor bal oldalra üti kontrával. Ennem meg nagyon nehéz kiszámolni. És egy picikét rövid lett meg. Hát nem bírtam volna ütni, rossz állás volt, ennyi. Adott 5 pontot Iminek, és 46-49 az állás. Figyeljétek amúgy ezt az egész játékot, hogy mennyire szoros 3 pontos különbség, hogy mennyire piciken múlnak a dolgok. Ezt az állásra megnézitek, most Imire nézitek meg, hogy mennyire átgondolt, mennyire megfontolt. Nem semmi. Már nem tudom, hanyadik órájukban lehetnek, de és nem kapkod. Megkrétázza és töri a fejét. Hogy lehetne ebből jobban árakni? Golyóra vagy mögé? A mögét választja. Ennek egy a lényege, ami nagyon-nagyon fontos, hogy hát most persze pontosan kéne találni, de ha rövid, akkor abból marad állás. Tehát ha rövidre megy. Hát a hosszúra mondjuk akkor is, hát mindegy, itt nem tudok nagyon okosságot mondani, valahogy pontosan kell ütni és kész. Különben ebből marad állás, rövid vagy hosszan is. Nézzük, jaj, utána fut az övé. 5 pont, de viszont marad állás. 5 pont, de marad állás. Nézzük, meg beírjuk. 5 pont Iminek. És nézzük a meccsnek a további folytatását, hogy áll ez. 12 pontot a különbség, itt nálam 8, ugye 4-8, és most figyeljétek csak, na most ez egy olyan állás, amikor Roli elhúzza az ő golyóját bal oldalra, ezt a Csete Béla komám, ez nagyon-nagyon tudja ezt ütni, kifejezetten ez a specialitása, ezzel szokott engem mindig agyonvágni, amikor úgy üti meg, hogy nem a felső 2 sarokból fog vinni, hanem a hátsó 2 sarokból visz, és onnan visz 8-10-et úgy, hogy a fehér golyó pedig a baloldali hosszú falra helyezkedik, és majdnem egy vonalba teszi ott a fönti 2 sarokba a golyót, mondjuk a Béla. Roli is valószínűleg ugyanezt fogja ütni. Itt most az a jó, hogyha nem előről viszi le a fönti jobboldali 2 sarokból a sárga golyó a fát, mert akkor állás marad. Ez hátulról, én úgy gondolom jobb, de nézzük Roli mit üt. Aha.
A Roli megütötte ötér, előről vitt, ő nem a hátsó rész választotta, de mint látjátok, azért marad is állás ebből. Beírjuk az 5 pontot, és sajnos maradt állás. És még nem tudja visszavenni az irányítást, azt látom. Még Imre egyelőre irányítgat. Jó helyre írtam, jó, ugye? Jó van írva. 54-51. Igen. Na nézzétek csak. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon pici hely van. Ha be tudná tenni, akkor ha be tudná a sárga golyót tenni a fehér mögé, akkor az övé a sárga golyó szépen még rá tudna menni a pirosra is. De viszont itt nagyon sokszor nem megy mögé, és hamarabb találunk, akkor pedig azonnal a mi golyónk bele fog fordulni a fába. Nézzük, hogy ezt Imi hogy oldja meg. Hát ő azért betette mögé. Pontos nagyon. Nagyon-nagyon szép volt Imi. Nagyon szép volt. 5-öt csinált Imi. Be is írtuk, 59-51. Fehér dob, ezt nézzétek, megint egy nagyon-nagyon nehéz helyzet, mert egyszerűen nem tud nagyon alá menni. Nem tud nagyon alá menni, mert ott van a piros. Én innen úgy látom, hogy akkor az 7 lenne. Talán egy pontosabb találattal tud ütni 4-et, de akkor meg marad állás. Hát ez egy nem jó állás ez. Tehát ha 4-et üt, akkor is a 2 golyót látni fogja. Imi megint tudja direktbe ütni. Nem is tudom, hogy én nagyon sokszor ilyenkor ütök egy falat, próbálom vékonyan valahogy a piroshoz. Nem tudom, ez nagyon rossz állás. De Roli valamit lát ő. Ő lehet úgy látja, hogy be tud menni mögé. Nézzük meg, hogy Roli mit hoz ebből össze, hogy be tud oda mögé menni annyira, hogy ő gondolja. És ott a 4. És ott a 4. Ilyet ütött, de mint mondtam, ott is marad az állás direktben. Tehát ebből nem nagyon tudod bújtatni. Na, ezt figyeljétek. Mögé fogja ütni az Imi, és úgy kell mögé ütni, hogy legyen piros is, és úgy álljon meg, hogy csak épp, hogy átmenjen épp, hogy egy-két fát vigyen, és átmenjen a fasoron. Nagyon-nagyon finom tempót igényel ez a lökés. Gyönyörű, ezt nézzétek. Az nem jött ki. Az nem jött ki. Az a dobás, az nem jött ki. Az oda volt úgy téve, hogy bravo Imi, szép hét. Nézzétek meg, nem maradt semmi Rolinak, és egyszerűen irányít. Nagyon nem könnyű Rolinak, nem sok a for, de Imi irányít. És megint olyan állás van Rolinak, amiben nem lehet mit csinálni, és nézzétek csak meg, egy picit rövid lesz, és elmegy 5 rossz ér. 5 pont az Iminek. Nem sokat lát az Imi belőle, de szerintem megvartolja. Nézzétek meg, ez ilyen Schuster-kvart, vagy minek? Cigánykvart, vagy Schuster-kvart, nem tudom, hogy nevezik ezt. Régen még gyerekkoromban sörözőben valahogy így mondták. Gyönyörű. Ez igen. Szép 3 Iminek. És nézzétek meg, megint megállítom egy ide ott, hogy ez a hanyadik borzasztó rossz állása a Rolinak. Tehát, hogy mennyire tudja az Imi, mennyire tudja fogni ezt az elképesztő, robbanó játékáról híres Pardi Rolit, akit talán csak így lehet megverni. Ővel nem lehet belemenni az ütős játékba. Egyszerűen olyan technikás keze van, annyira jó játékos, és csak így lehet valahogy őt megverni, ha tudjuk végig tiki-takizni és rakni a golyót, és Iminek ez sikerül ebbe a szettbe, legalábbis én úgy látom, hogy ez egyelőre érvényesül Iminek az akarata, és Roli meg csak kínódik, mert nem kap jó állást. És csak találgat és hagy állást, hát nem tud egyszerűen, abból nem megy, és itt van Imi előtt a lehetőség, nézzétek meg. Nézzétek meg ezeket. Imi nagyon sokszor ilyen helyzetből gyengén szokta rányesni a fasorra, valamikor kemény üti, de ebben a helyzetben ő csak csorgatni szokta rá. Nézzük, hogy most azt játszik el, vagy
És ezt a kicsit rövid lett. Egy picit rövid lett. Húha! Na most ezt elmondom nektek, kedves Biliárd TV nézőim, hogy ami dobás most következik, ezt az 50 országban az egyik legfelkapottabb short videóm, amit a Pardi Roli most fog lökni. Úgyhogy erre úgy nézzetek, erre a lökésre, hogy ez a Biliárd TV-nek az egyik kiemelkedő, 3 kiemelkedő videó van, ahol a nézők többet időznek, többet visszatekerik. És képzeljétek el, kedves nézőim, hogy ez az egyik ilyen állás. Bizonyám. Úgyhogy nézzük, hogy a Roli ebből mit fog csinálni, nem mondom el, de a nézők ezt imádják, ezt a dobását, amit most fog csinálni, ez biztos. Ezt nézzétek, jó Isten! Kedves nézők, így eltalálni ezt a golyót. Így eltalálni. Egészen hihetetlen. Megállítom és gyorsan beírom a pontot. Az nem semmi. Láttátok ezt a kifacsarszöget, és gyönyörűen vitte neki. Ez igen, szép volt, Robi, bravo. Bravo, Roli. Menjünk tovább. Na ezt megint elmondom, hogy valamelyik kötök ezt keresztbe üti, valaki sarokba üti. Nagyon-nagyon-nagyon fontos itt, mire kell odafigyelni. Arra, hogy a saját golyónkat a faltól elvigyük jobbra. Tehát kell egy kis forgatót adni bele. Nem kell sok, ha túl sokat adunk, az nem jó. De egy pici kell, hogy a faltól eltérüljön a golyó balra, hogy ne maradjon állás. És nézzük, hogy most Timi beteszi a fasorba a fehér golyót, vagy keményebben üti meg. De figyeljétek a sárga golyónak a játékát, hogy az hova fog menni a találat után. Mutatom. Hopp, beleáll keresztbe, az Imi azt mondja, inkább elrakom neked, Roli. Nézzétek csak azt a technikát. Ahogy vezetni fogja a sárgát, hogy ne maradjon állás. Ezt nagyon sokan nem vezetek el a golyót, és itt hagyjátok a sárgát. Megütitek a 8-at, 10-et, kimarad a dupla, a másik lecsapja. Nézzük egy bíró, hogy üti ezt. Figyeljétek a sárgát. Hopp! Látjátok a sárga golyót? Mutatom. Lassítva. Sárga golyót figyelni. Faltól merre megy? Látjátok? Elfordult egyből. Megkapta azt a kis forgatót, ami a faltól elviszi jobbra. Ez kell, hogy nem maradjon ás. Figyeljétek a fehéret, és fehér-sárga mozgását egyszerre. Tessék. Gyönyörű, mesteri munka. És azt a tempót nézzétek meg. Bravo, Imi. Ez igen. Óriási ütés volt, srácok. Ez igen. Ezt nézzétek meg. Ebből az állásból könnyűnek tűnik, de nem volt könnyű. Vezetni kellett a sárgát, fehéret pedig tempózni, és közben még a két fát középre be kellett ütni. Elképesztő ütés. Hát nem véletlen nyer minden tornát, legalábbis legtöbb tornát. Nem véletlen. 8 pontot írunk Kiminek, és megy tovább az elemzés. Rolinak marad egy kvart, én úgy látom, egy 3 falas játék, ami egy ilyen rövid kvart, én úgy látom. Hopp, nem. Hopp. 2 fal rá bele, Roli. Nem semmi. Szerintem ezt sokan rövid fal, vagy 3 falra ütnétek. Roli a 2 falat látja meg. A 2 falat látja jónak. Nézzük, hogy ebből mi jön ki. Aha! Jaj, de szerencsét nőtti ki a piros, ezt nézzétek. Ez nagyon nagy szerencsés helyzet. Ez szerencsétlen volt. Egyszerűen a piros kitolta amúgy. Piros kitolta, 4 pontot írunk. 4 pont Rolinak. És azért ez egy tiszta állás, én úgy látom, hogy ez azért ezen a szinten, ez egy nyitott állás, ez 10-ből 9-szer, ezek a játékosok biztos, hogy benne leütik mind a 2. Ez ők Imlének, hogy sikerül-e. Kettő pont. Piros segít neki. Hát így szerencsés lett a dobás, nagyon.
Így kicsit elütötte ezt az imi, de segített a piros, meg úgy látom bement. Nem volt pontos dobás. Ezeket általában leszokta bombázni imi. Ezt tudjuk. De itt már azért a sok órában itt már mindenki fárad, nem is csodálom. És nézzétek meg, amúgy megint egy szegény Roynak megint egy borzasztó rossz állása maradt. Ebből megint nem tudom, hogy tudja azt, hogy vékonyan meg tudja ütni, hogy a sárga vigyen a sarokból. Nem tudom, hogy Roli mit lát belőle, én mondjuk azt. De ezt ha figyeljétek, hogyha megüti vékonyan, ez nagyon fontos most nézni, hogy ha azt akarjuk, hogy a sárga golyót vékonyan megüti, tehát a fehér golyóval a sárgát vékonyan megütjük úgy, hogy a sárga golyó a jobb fönti sarokból vigyen, akkor nagyon kell rá vigyázni, hogy a mi golyónk a pirosról le ne vágódjon a fasor felé. És ezért a Roli is valószínű, hogy egy biztonsági safety-t próbál itt ütni, mert nem akar Imre ellen egy ilyen bizonytalan állásból adni, vagy belemenni egy butaságba, és valószínűleg tartom, hogy megpróbálja majd valahova ide a piroshoz helyezni a sajátját, mert ezt vékonyan a piros mögé ide be lehet rakni safety-re. Nagyon nehéz állás, de ő amúgy is egy nagyon-nagyon technikás játékos, és nem is egyszerű ezeket a két jó játékosnak a szettjét elemezni, mert azért ők tényleg nagyon jók. De, mint látjátok, pontosan ezen gondolkozik. Ilyenkor, amikor egy játékos ennyi gondolkozik egy ilyen állás, akkor mindenféleképpen a bújtatáson gondolkozik, én azt gondolom, és a Roli magához képest most rengeteget gondolkozik, ha látjátok. Egyértelműen a fehéret akarja pozícionálni, és valahogy a piroshoz, vagy a piros legyen meg, és hogy pattan le róla, és nézzétek, igen, egy picit, hát Roli basszus, ez nagyon nehéz volt. Ez egy nagyon nehéz állás volt. 4 pontot azért írok Roli neked. Menjünk tovább. Figyeljétek meg amúgy, hogy ez a két jó játékos, akik kisujjában van már az egész biliárd, hogy mennyire sokat gondolkoznak. Nem lehet elmenni emellett, hogy ne beszéljünk róla. Egyszerűen vannak ezek az állások, és átgondolják, többször jobbra-balra forognak az asztal körül, nem kapkodnak. Ez nagyon fontos a magyar biliárdban. Nem szabad kapkodni. Nagyon sokan lökik, csapják. Szerintem van min gondolkozni, mert hogy a golyókat hogy helyezzük, hogy fog megállni, hogy üssük, merre. Tehát ezt nem lehet összerakni 5 másodpercet, nekem ezt senki nem mondja. És Imre is, nézzétek meg, most ti ebből mit ütnétek? Tessék, megáll a videó. Picit mélyüljetek bele, ha van kedvetek, csatlakozzatok ebbe a mélységbe hozzám. Ki hogy ütné ezt az állást? Na? Megütnétek hosszú falra? Vékonyan? Lehetséges, de kis falról nem olyan könnyű kiszámolni a szöget, úgy gondolom. Mit tudunk még csinálni? Na? Fölöttjük egyenesbe, ott pont úgy áll abba a szögbe, hogy nem nagyon lesz belőle semmi. De hogy fog megállni a két golyó? Meg kell nézni az állást, 90-76-nál állunk. 14 pont különbség. Az ellenfelünk olyan, ha hibázunk, azonnal kihasználja. Imre gondolkozik, hogy tudna ebből kijönni, hogy tudna ebből kimászni valahogy, hogy ne maradjon Roynak állás, de pontot is szerezzen, nem könnyű a feladat. Én amúgy, én elmondom, én mit ütnék. Nem biztos, hogy jó, de én megpróbálnám a fehér golyót a sarok felé ütni. És hátulról, tehát a sarok a jobb alsó sarokból forduljon 2 falat, és a hátsó falból próbálnám a piros előtt, hogy 5-10 vigyen, és a sárga golyót próbálnám fölpozícionálni ide a bal alsóba. Ez most persze, ezt most gondoljátok, hogy itt össze-vissza beszélek, de mindig, amikor én is ütök, vagy ti is, mindig biztos, hogy van már egy OB1-ben, meg már főleg gondolat a fejetekbe. Én azt próbálnám ebből kihozni. De viszont az tény és való, ha nem jön be, akkor marad állás. Ezért mondom, hogy nem tudom, hogy mi a jó, mert azt úgy elpozícionálni, hogyha most így elmondtam, az összejön, akkor az oké. De ha nem, akkor állás marad. Na nézzük meg gyorsan tovább, nem húzom az időt, hogy az e-mailsz hogy oldja meg.
Azt nézzétek. Aha. Hát, nem tudom. Van egy érzésem, hogy az Imi a négyet próbálja. Nézzétek, hogy mennyit gondolkozik? Egy borzasztó nem könnyű állás. De a kisfalat azt nem nézi, tehát valamiért a kisfal nem jó. Pedig nem akarom elni, még az is jó lehetne, nem? Még abba is látok fantáziát. Imi nem azt látja. Aha, na ez az állás az, amit én ütnék pont. Pont azt üti. Azt mondja, hogy nem jó, mert lehet, hogy marad állás. Biztos, hogy azért nem üti meg. Nézzétek, rengeteget gondolkozik az Imi ezen az álláson. Látjátok, kedves biliárd TV nézők? Ez a nem semmi. És most figyeljétek, mit üt? Rámegy a biztos 4-re. És 4-et ütött. Ez nem semmi volt. És úgy döntött, az Imi itt érdemes amúgy megint megnézni, hogy a 10 fornál nem kockáztat, egy biztos 4-et üt, és kész. De nem hagy olyan nagyon nagy állást. Hagy állást, de nem olyan nagyot. Tehát valahogy nem tudom, hogy ebből mit akart ütni Imi. Majd egyszer megkérdezem tőle, hogy a felvételt visszanézi, hogy itt biztos, hogy benne minden állás a fejében van amúgy. Ez biztos, hogy csak 4-et akart ütni amúgy. Ilyen, nézzük tovább. Megint és megint nézzetek meg ezt a rossz állást. Tehát nem jó ez az állás. Nem jó könnyű állás, nem tudom, hogy mit üt ebből. Pirosra kéne, de hogy. Safety-t üt, ezt nézzétek. És erős a safety. Jaj, beírtam valamit amúgy? Jó, várjatok már egy kicsit, mert itt megint eldumáltam. Mi van itt? Jaj. Várjatok, lemaradtam egy dimenzióval. Imre ütött egy 4-et, meg most a Roli is ütött egy 4-et, ugye? Így állunk jó, 92-82 körül leszünk. Nézzük. Oké, az a 2 pontos diffi, az még van. Na, ezt figyeljétek. Gyengén vagy keményen üti meg rövidre a sarkot. Keményen. És tudja, hogy visszamegy a dalgolyó. Nem semmi. És tudja. És most már pontokat üt. 5-öt írunk gyorsan, ahogy elbeszéljem. 5-öt az Iminek. 97, 82, 15 a pontkülönbség, és azt mondja, hogy ezt szerintem leszedi. Ez egy jó állás, hogy ezt szeret. És egy milliméterrel elment. Ezt nézzétek. Azt a neki. És még bele is üti. De szerencsétlen volt. Fúj. Nem volt szép. 2-t adott Timinek. A harmadik egyenesét üti el a Roli amúgy. Nem nagy százalékba ütötte most az egyenest, nem úgy, ahogy szokta. És Timinek ez egy nagyon rossz állás. Ő azért Roli nem szokott ennyit hívni. Nézzétek meg Imre megint mennyit gondolkozik, rengeteget. Nincs is más játéka szerintem, csak ideütni a sarokba, nem? Csak ideütni a sarokba, és 2-re oda tempózni. De átgondolja, nem kapkod. Még akkor is, amikor tudja, hogy csak az van, megnézi. Igaza van, így kell biliárdozni. Átgondoltan. Nézzétek meg. Tempót akarja, oda akarja ragasztani. És oda volt ütve. Oda nézzetek. Ezt egy picit volt neki. 5 hibát adott a Rolinak. Egy nagyon kicsit, de megint nézzétek meg, hogy adott 5-öt, de megint nem marad olyan nagyon nagy állás. Amiből Roli meg tudna indulni. Mondjuk ebből át tudja tenni. Hát megy a lukor Roli. Hát maradjunk annyiba, itt most a Roliban nincsenek az égiek. Valahogy nem jön úgy össze semmi neki. Imi meg jól is játszik. Jó, ezt nézzétek. Bravo, Imi. Gyönyörű. Ez igen, 5 pont volt, szép. Szép dobás. Fú, hát ez nagyon-nagyon hová, ez nem lesz hosszú. De hosszúra állt ez így. Júj, Roli, egy picit hosszú lett, a fenegye meg. Egy picit hosszú lett, Imi kapott 5 pontot. Hogy állunk? 109-87. És egy rövidebb part az Iminek. 3 fal. Eltempózza. Picit rövid lett.
Picit rövid lett Timinek. Hát ez az irányított ezt a partit végén, úgy látom. A végén meg fogjuk nézni a nagy statisztikai panelt, mert közben azért írogatom itt a statisztikai dolgokat, és a végén majd fogok nektek egy összesítőt is mutatni, hogy megpróbálom nektek elmutatni, hogy mi történt a számokkal, hogy mit tudunk kiszámolni, vagy kikövetkeztetni, vagy a számok majd mit fognak mutatni, hogy vajon a játékosok hogy játszottak direktből, falból, hibákból, üres lökésekből, ezeket le fogom nektek vezetni a végén. És ez a dupla is elment. Nem tudom, ez a harmadik vagy negyedik egyenes volt, ami nem sikerült Roynak. Ő nem szokott ennyit hibázni, már biztos, hogy elfáradt a végére. Meg ez egy nehéz parti neki is, azért a bírói, mivel nem könnyű a játék, azt mindenki tudja. Ezek a duplák azért Roynak hiányoznak, úgy gondolom. Ezt nézzétek! Kész, 14, kész, 125. 14 is ez lesz a vége. Oké, na kedves nézők, kedves Biliárd TV nézők, most mutatok nektek egy magyar nyelvű nagy statisztikai panelt, amit én fejlesztettem, ezt a statisztikai rendszert, és erről fogok beszélni, jó? Most megpróbáljuk megnézni, hogy a két játékosnak a dobásai mennyire voltak sikeresek. Felkészültetek? Mutathatom? Oké. Na ide nézzetek. Itt láttok pontokat. Összes pontot, direkt pontátlag, falas pontátlag, direkt találati arány, falas találati, nem mondom végig. A lényeg, hogy itt minden rögzítve lett. Őszinte leszek, rengeteget készültem erre a videóra, nem tudom milyen lesz, mennyire fog nektek tetszeni, de én ebbe a videóba annyiszor belekezdtem, és annyiszor kitöröltem a videót, mire úgy gondolom, hogy talán most ez a videóanyag, ez most már kimerem engedni, és jó lesz, már csak angol feliratot kell rátegyek, de nagyon szeretném, hogy ez a videó jó legyen, és tetszen nektek. És egy meccs összefoglalót fogok nektek, egy ilyen statisztikai meccs összefoglalót, amiben beszélni fogok ezekről a számokról. Na, nézzük csak, hogy mi van itt. Pontosan nem tudom. Mi történik itt? És akkor most egy meccs összefoglaló fogok nektek mutatni, kedves Biliárd TV nézői. A mai mérkőzés statisztikája nagyon szépen megmutatja, miben volt különbség Pardi Roland és Bíró Imre között, és hol dőlt el a meccs. Részletes összehasonlításról fogok most nektek beszélni. Direkt játék. A Roland direkt pontátlaga 4,61, Imré 4,66. Gyakorlatilag azonos szint, minimális különbséggel Imrének a javára. Direkt találati arány. A Roland 61,54%-os, Imre 75%-os. Itt már látszik, hogy Imre sokkal stabilabban találta a direktet, kevesebb hibával. Falas játék. A Roland falas pontátlaga 0,92. Az Imré 3,21. Ez óriási különbség. Imre 3-szor annyira hatékony volt falról, és ez döntő tényező lett. Falas találati arány. Roland 30,77%. Imre 57,14%. Imre kétszer olyan pontos volt, amikor falról ütött, és ez rengeteget számított. Tehát 57%-ba ütött pontot
a roli csak 30%-ban. Otthagyott pontok. Ezt tudjátok, az otthagyott pont az, amikor üttök egy üres dobást, és sajnos csak találtok, és nem tudtok fát ütni, nem tudtok pontot ütni, és a másiknak marad valami állás. Ez az otthagyott pont. Tehát, hogy mennyit hagytok állást az ellenfélnek. Ez egy nagyon-nagyon fontos statisztika elem az én statisztikai adatrendszeremben. A Roland 33 otthagyott ponttal rendelkezik. Az Imre 26. Tehát a Roland több pontot hagyott az asztalon. Üres lökések. A Roland 14-szer dobott üreset. Imre 9-szer. Imre kevesebbet hibázott, jobban kontrollálta a játékot. Hibapont. Roland 22 hibapontot adott. Imre csak 15-öt. Itt is Imre volt a tisztább játékos. Legnagyobb lökés 15, Imre 14. Rolandnak volt a meccs legnagyobb lökése, mindkét játékos 26 lövést ütött. Összegzés. Legfontosabb, amiről most fogok beszélni. Összesítem az egész statisztikai panelen lévő számokat nektek, úgyhogy érthető is legyen. A statisztika alapján jól látszik, hogy a meccset elsősorban a falas játék minősége döntötte el. A bíró Imre falról sokkal hatékonyabban és pontosabban dolgozott, és ez hozta meg a különbséget. Direktben nagyjából egy szinten voltak, de Imre kevesebb hibát, kevesebb üres lövés és kevesebb otthagyott pontot produkált. Rolandnak volt a meccs legnagyobb lökése, de összességében Imre stabilabb, tisztább játékot mutatott, ezért nyerte a szettet. Még annyit akarok, hogy az angol, illetve a külföldi nézőknek pedig egy angol statpanelt gyártottam itt baloldalt, jó, és akkor a CC felirathoz majd, ami angol nyelvű lesz, akkor ezeket a pontokat, ezeket a statokat ők fogják látni, értelmezni, és így minden jó lesz, hogy akkor könnyebb legyen nekik ezt a magyar százas biliárdot értelmezni, a szabályrendszerét is, illetve ezek a pontok, hogy micsoda. És közeledünk a végéhez, és még egy zárószóként még annyit. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok a Biliárd tévén. Láttatok szép megoldásokat, nagy lökéseket, hibákat és fordulatokat. Mindent, amiért szeretjük ezt a magyar biliárd 100-as játékot. Jövő héten újra jövök, új meccsekkel, új sztorikkal, és remélhetőleg még több álomszép jelenettel. Tartsatok velem legközelebb is, addig is jó gyakorlást, jó játékot, és maradjatok a biliárd szerelmesei. Ha tetszett a videó, ne felejts el követni, lájkolni, és a legfontosabb feliratkozni. Köszönöm szépen! Sziasztok!